mama, újabb csajt hoztam haza. Hogyha készen áll Marokkóig a paparipa. Az első megálló Nyíregyháza pink. Aztán felkelek az Adin Csenger utcáin. Na, első kérdésem az lenne, hogy hogyan indult a zenei karriered? A zenei karrierem az úgy indult, hogy gimis voltam, ugye akkor kezdtem a gimit, és volt ilyen csibavató. Aztán ugye én már tudtam úgy gitározgatni, úgy alapszinten, és akkor én voltam a gitáros, a többiek meg énekeltek. Aztán ugye, hogy hallottam, hogy énekelek, nekem annyira nem tetszett, és így belesegítettem, és a tanárom egyből felfigyeltem, Ignácy Zsolt, innen is puszilom, ő segített, és ott már így elkezdett így minden összeállni. Már akkor én elkezdtem gitározni, alakítottunk egy zenekart, gitároztam és énekeltem is. Ugye 6 évig tanultam ott abba a suliba, és akkor 6 éven át zenéltem ott. Nyíregyházán is zenéltünk, a Kontiba, amikor volt az ilyen 8-osoknak ezek a... Tudod, hogy mi leszel, ha nagy leszel dolog. Kérdések, persze. Ja, és akkor ott kellett így zenélgetni. Ja, aztán így innen kezdett az egész, aztán azóta így megy. És volt már olyan pont, ahol azt érezted, hogy valamit elértél? Valamit elértem, hát azt, hogy ismertek a tanárok, meg hogy tiszteletbe tartották azt, hogy nekem ha fellépés van, akkor fellépés van, és akkor nem írnak be hiányzónak, meg ilyeneket. Ja, aztán most így a másik sulimba azért ez nagyon más. Nem engednek el, hiába mondom nekik, hogy engedjenek. Hát akkor így hétvége, nem? A hétvégén vannak bulik, meg ilyen sessionek is. Keresem a szót, keresem a vibe-ot. Adok egy szeletet és ez lesz a te type-od. Ha már torony magasan van, az a safe place. Ahová nézek, csak téged látlak, baba, mit kérsz? Mi vezetett rá az X-faktorra? Az X-faktorra az, hogy Ignácy Zsolt tanárom mondta nekem, hogy nem akarnék jelentkezni, semmit nem veszitek vele, inkább azt, hogy hogy megismernek engem így az ország, ha úgy van, akkor engem megismerhet. És így muszáj volt dalokat írjak, saját dalokat, mert ugye azzal előnyösebb vagyok. Persze. És akkor így írtam meg az Erdő közepént is. Azzal indultál? A válogatón, ja, 24-ben. Ja. Aztán ugye most is jelentkeztem az X-faktorba, és ja, ott is egy ilyen saját számot vittem. De megígérem nektek, hogy már a következő fordulókban már pörgősebb számok lesznek, szóval nem kell izélni, sírni. És valami elvárás van az idei X-faktorral szemben? Hát az, hogy nem csak a melankólikus oldalamat mutassam meg a népnek, hanem van egy ilyen jó kis pörgős, kis hip-hopos R&B-s dolog is. Jó. Szóval ja, ki kell tárulkozni más flowkba, vagyis stílusba. Úgy érzem, hogy történni fog valami, amiről már rég álmodom. Hogyha látni akarsz valamit belőlem, azt én vállalom. Most is álmodom, de miért vakít? Hogyha elengedem magam, akkor szét. Na, mi az, ami inspirál téged manapság? Magamnak szeretek zenélni, de most van a közösség, és akkor leginkább nekik szeretnék azt, hogy hallgassák így. Nem szeretnél olyan irányba elmenni, hogy csak a közönség miatt, hanem magad miatt legfőképp, nem? Hát persze, igen, mert hogy érted, inkább jobb, hogyha... Na azért szeretném, ha mindenki hallgatná, tudod, izéket a dalokat, így a kocsiba tudod, elmegyek azt, akkor menne a nagy ó mama meg az ilyenek, és akkor érted, azért az jó érzés. Meg ha érted, felismernek az utcán, képet kérnek, persze, gyere, cukor vagy, és akkor így mehet, érted. Igen, de már a fas érdekli, hogy én már nem leszek jó. Mit tettem, azt oda tettem, hogy kitartja a tempóm. Mi az a dalod, amihez leginkább kötődik egy emlék? Leginkább az Erdő közepénhez, mert ugye az első nagyon komoly kapcsolatomról szól, hogy vége lett, és akkor ez így azokat a fázisokat szimbolizálja szinte, amik így megtörténtek, és akkor így az, hogyha meghallgatom, akkor mindig csak így ülök és csak így gondolkozok, hogy Jézusom, és meg tudtam ezt írni, és akkor ez így, ja. De... A zenére vagy boldog, vagy hiányzik? Hát,
Már nem hiányzik, tesó, ez már túléptem Ez már csak minden. dal. Az csak dal, de ez egy szép dal. Igen. Számomra. Persze, ez értető. Tehát visszalépni nem kell. Ha elindulsz, legyen valami siker. Ha egy zenét fotó lenne, akkor milyen lenne? Hát amúgy tudja, hogy valami kis tájkép lenne amúgy, vagy ilyen hidak, mert azok amúgy nekem nagyon bejönnek. Meg amúgy, mikor elmegyek valami ismeretlen helyre, akkor szoktam fotózni anyámnak, hogy figyelj, itt vagyok. És tudod, ő szereti, mert szereti az ilyen szép képeket, szép helyeket, persze. És akkor így szoktam ezt fotózni. Olyasmik lennének amúgy, az ilyen... És milyen stílusú zene lenne? És tehát biztos valami melankolikus cusz lenne amúgy. Mert érted, ilyen szép tájra azért egy ilyen bevaduli azért az nem annyira illene hozzá. És van valami hobbi, amit például senki sem ismer? És elkezdtem rajzolni, mert ugye úgy volt, hogy Jó. egyetemre akartam menni, de sajnos nem vettek fel. A világ legrosszabb érzésük szólok. Szóval, hogy csak érzi, az akkor érzi. Na igen, és akkor is akartam menni valahol tovább tanulni. Mozgókép és animáció készítőn vagyok most jelenleg itt Pesten. Vissza kell rázódjak a rajzolásra, mert szinte elfelejtettem normálisan rajzolni. Persze. Mert ugye régebben rajzoltam, amikor kisebb voltam, de ahogy beköszöntött a zene az felment, a rajz meg úgy le. Persze, és akkor elvitte az időd a zene. Igen, a zene volt a prioritás. És akkor most próbálom azokat úgy visszahozogatni, azokat a kis szép rajztudásaimat. Nehéz, de próbálkozok vele. Pörgősebbeket. Most egy kicsit a melankóliát azt elraknám egy másik időszakra. Most leginkább egy ilyen hip-hopra akarnék rámenni, vagy valamilyen hasonlóra, de pörgős lesz azt mindenképpen, mert most azt élem. Link a leírásba, csókolok, köszönöm, hogy itt lettem, bro. Szia, jó legyen. Csók. Jó a mörcsöm, bro. Jó a mörcsöt, persze. Köszönöm. Szia, Gyudló.